Ugráljunk, Lehet mint úgy is, a hogy felugrasz, vagy verebek, fenekedre ülsz. rajta gyerekek. Úgy. Jaj! Most így jövök! Most így jövök! Jó, Gergő, egy picikét hagyjad, hogy a kincső jöjjön. Felérem a tetejét. Most ugráljunk ketten. De vegyétek fel a ritmust, hogy egyszerre. 1, 2, há és... Itt most! Úgy a közepén jobban ugrál. Jaj, jó vagy? Ez volt! Nézd! Fekve ugrálok. A videó erejéig egy kicsit bejövök így is, jó? Várjál, kincső, most mutatok valamit. Na, egy mosolyt kérek szépen. És mit üzentek a jövőnek? Én azt üzenem, hogy szeretem a bulikat. A bulikat. És te, Gergő, mit szeretsz, és mit Hogy üzensz a meg sokat jövőnek? ugráljunk. Jól van. További jó ugrálást. Jaj,